és a felelőtettel. Kedves testvérek, mai napon, Advent 4. vasárnapján ezt a szentmisét élő és elhunyt családtagokért ajánljuk fel. Szentmisén kezdetén, mielőtt meggyújtanánk Adventi hozzájuk utolsó 4. gyertyáját, fogadjuk szeretettel gyermekek rövid műsorát.
Kérünk téged, Úristen, öntsd lelkünkbe szent kegyelmedet, hogy akik az angyali üzenet által szent fiadnak, Jézus Krisztusnak megtestesülését megismertük, az ő kínszenvedése és keresztje által a feltámadás dicsőségébe vitessünk. Ami Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a szent lélek egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Amelyre ősidők óta csempódott, de amelyet most az örök Isten parancsára a prófétát
szolgált írásait nyilatkoztatta, és minden nemzet előtt is megtétette, hogy így a hitbefogadására eljusson. Neki, az egyedül volt Istennek, legyen dicsőség Jézus Krisztus által örökölt örökölt. Ámen. Ezért is tettük. Istennek legyen hála. Halleluja. Nem fogadta be
mai evangéliumban, illetve a mai vasárnap tanításával kapcsolatban, hogy az angyali üdvözlettel Jóisten újra belépett a világnak a történelmébe. És hogyha igyekszünk mögé gondolni picit a mögöttes jelentés tartalmakat is ennek a mai evangélium szakasznak, akkor megláthatjuk, hogy milyen csendesen és alázatosan lépett be a Jóisten ebbe a világba. Nem hangoztatta és nem olvasta rá az emberiségnek a fejére a korábbi bűneit, nem hivatkozott a Jóisten az ő jogaira, nem említette föl, hogy ő ennek a világnak a teremtője, hogy ő ennek a világnak a megalkotója, nem hivatkozott arra, hogy őt köteles tisztelet és gondolat illette volna az emberiség részéről, mint teremtőt, mint létben tartót. Egyáltalán nem ilyen hozzáállással viseltetett az emberiség iránt, hanem azt látjuk, hogy nagyon szelíden, nagyon óvatos, alázatos módon lépett el a világ történelmébe, és ráadásul ehhez még segítségül, ehhez még alapként el is várta, illetve óhajtotta, hogy egy embernek, a boldogságos Szűz Máriának a teljesen szabad akaratból történő beleegyezése is még alapot legyen mögötte. Mai evangélium szakasz, az angyali üdvözlet, a Jóisten ember szeretetének az egyik legszebb elbeszélése, az egyik legszebb, úgy is mondhatjuk, hogy költői kifejezése. Jóisten nem kényszeríti rá magát senkire, az ő hívása az mindig csak felhívás, ami felhívásként ott van az ember számára, de soha nem hagyja figyelmen kívül az embernek a szabad akaratát, soha nem erőszakolja rá magát egyetlen emberre sem, hanem mindig meghagyja az embernek a döntési szabadságát, szabadon dönthessen, el akarja fogadni a Jóistennek ezt a közeledését, vagy, mint szabad akarattal rendelkező létező, szabad döntése alapján vissza akarja utasítani ezt. Azt látjuk a mai evangéliumban, hogy Mária, szűzanya, elfogadta Istennek a hívását, és ezért megtestesült az isteni ige az ő testében, és aztán rajta keresztül született erre a világra. Ennek Mária igényének köszönhetjük, hogy Jézus megszületett erre a világra, neki köszönhetjük az évről évre történő karácsony ünnepét, Jézus születéséről való megemlékezést, annak az ünneplését. És hogyha tovább gondoljuk a Máriának, a szűzanyának ezt a példáját, akkor rájöhetünk arra a megdöbbenésre, hogyha mi is kinyitjuk a lelkünket az Isten szavának, akkor lelki értelemben bennünk is megtestesül az ő szeretete. És hiszem azt, hogyha minden ember tudná egy picit jobban kitárni a lelkét Isten előtt, ha minden ember tudná egy picit a közösségét, személyes kapcsolatát jobban megélni a Jóistennel, akkor ez a világ a személyes Isten kapcsolatunk megélése által emberi világ volna. Azt látjuk az evangéliumban, hogy az angyal megmagyarázza Máriának az Isten szándékát, vagyis hogy mindez azért történik, hogy a Jóisten ezen keresztül a világot meg tudja váltani a bűneitől. Isten mindig az ember javára cselekszik, a mai evangélium is ékes példája ennek. Ezért hát fontos meggondolnunk azt, és elültetnünk magunkban a gondolatot, hogy nem szabad félnünk a Jóistennek a gondolataitól, tetteitől, életünkben történő beavatkozásaitól, hiszen ő valóban mindig a jót akarja számunkra. Tegyük mi is mindennapi imádságunká Máriának a szavait, teljesedjenek be rajta a te szavaid. Felhangzott evangéliumi szakasz, az angyali üdvözlet, az Isten és ember találkozásának egy csodálatos és titokzatos pillanata is egyben. Hiszen amikor Gábor angyal befejezi az üdvözletét, akkor Mária válaszol rá, és ekkor fogalmazódik meg a szűzanya ajkán az egyik legszebb ima, ének, hála ének, amelyet valaha is fogalmazott meg emberi lélek, a szűzanya hála éneke, vagy idegi kifejezéssel élve, a Magnificat. Ennek a hála éneknek a lényege,
hogy elmondja, hogy mi történik az emberben akkor, amikor az életében igazi és valóságos módon találkozik személyesen az Istennel. Ebben a találkozásban Máriának az első reakciója az angyal szavaira a megdöbbenés, a megdöbbent lelkű. Isten hívása mindig azt jelenti, hogy el kell hagynunk az eddigi világunkat, hogy egy új és ismeretlen területre lépjünk. És hát valljuk be, ez a folyamat, ez a lépés a megszokottból, a mindennapiból, abból az állapotból, amelyben már jól kiismerjük magunkat, amelyben már otthonosan mozgunk, elmozdulni valami ismeretlen, valami bizonytalan felé, ahol nem feltétlenül ismerjük ki magunkat azonnal, vagy lehet hosszabb távon sem annyira otthonosan, az mindig az ember lelkében konfliktus szül, illetve mindig aggodalmat gerjeszt, hogy vajon mi lesz, vajon hogyan fognak alakulni a dolgok. Az Isten igével, Jézussal való találkozás azonban olyan táblatot tár elénk, amelyeknek a láttán elfog bennünket ez a fajta aggodalom, ez a fajta megrendültség. Szűzanya is, amikor az angyal szavára, ezek a távlatok elé nyíltak az isteni hívásnak a következtében, akkor nem volt feltétlenül képes felfogni azt, hogy pontosan mi is vár rá. Nem tudta emberi értelemmel megérteni, pontosan belátni, hogy mi is lesz pontosan majd a jövő. De ott volt az ő mérhetetlen nagyfokú hite, amelyel ő feltétlenül, annak ellenére, hogy emberi értelmével nem látta pontosan, hogy mi is következik majd, tudta rábízni magát Jóistennek a szeretetére, Jóistennek a gondolataira. Példaképes számunkra is, hogy az élet helyzeteiben, amikor nem feltétlenül látjuk, hogy ennek vagy annak milyen kimenetele lesz, nem feltétlenül látjuk, hogy majd vajon pozitív vagy negatív irányba fognak folytatódni a dolgok, nem feltétlenül látjuk, hogy szerencsés vagy bal szerencsés lesz majd ez vagy az a lépés, döntés, jövőbeli állapot, akkor kell, hogy Mária példájára mi is tudjuk hasonló módon rábízni az életünket, rábízni a jövőnket a Jóisten szeretetére, az ő gondviselésére. Érdemes megfigyelni azt a szempontot is, hogy Mária megkérdezte az angyaltól, hogy hogyan fog mindez megtörténni, amit az Úristen az angyalok keresztül vele kapcsolatban, mint tervet előre fölvázolt, hiszen azt lehet rá mondani, hogy ennek a tervnek az emberi oldalai, emberi lehetőségei nem feltétlenül vannak meg. És talán a mi életünkben sokszor alakul így, hogy látszólag úgy tűnik, hogy az emberi logikus előfeltételek, lépések nem feltétlenül adottak, nem feltétlenül úgy alakulnak, ahogyan azt logikusnak tartanánk, vagy előre mutatónak gondolnánk. Mégis, hogyha tudjuk rábízni magunkat a Jóistenre, akkor sokszor még a leglehetetlenebbnek tűnő, vagy emberi logika szerint legelképzelhetetlennek tűnő dolgokból is Jóisten tud máshogyan, tudja máshogyan alakítani, tudja jól vagy jó irányba kihozni a mi dolgainkat, ügyeinket, az életünket. Azt láthatjuk a szűzanyánál, hogy az ő válasza Isten hívásának egy maradéktalan és feltétel nélküli elfogadása volt. És ennek következménye Mária lelkében az a boldogság, amelyet ő meg tudott énekelni az ő hála énekében a Magnifikátban. Kedves testvérek, nem csak a szűzanyának van Jóisten tervében elgondolt küldetése. Bennünket sem céltalanul, nem cél nélkül teremtett a Jóisten. Bennünk is el akar érni valamit életünk folyamán. Bennünk kapcsolatban is szeretné, hogyha valamilyen tervet, amelyre ő teremtett bennünket, azt véghez tudnánk vinni, meg tudnánk élni az életünkben. És bizony, talán többször is tapasztaljuk a mindennapjainkban, az életünkben, hogy a mi emberi gondolataink, a mi emberi szándékaink nem feltétlenül vannak mindig összhangban Jóistennek a tervével, Jóistennek a rólunk elgondolt elképzeléseivel. Azonban azt is kell látnunk, és erre Mária példája egy nagyszerű és igenis előremutató példa, hogy akkor lehetünk csak igazán boldogok az életünkben, hogyha a Jóistennek a velünk kapcsolatban elgondolt tervére tudunk igen mondani,
csak azért tudunk áldozatot hozni, tudunk energiát befektetni. Hogyha elutasítjuk Jóistennek a hívását, Jóistennek a tervei iránti elgondolását, akkor sohasem lehetünk életünkben igazán boldogok. Azt is mondhatjuk, azt is megállapíthatjuk, hogy életünknek csak akkor van igazán értelme, hogyha úgy fogjuk fel, mint a Jóistennek az ajándékát, és mint egy tőle kapott küldetés, amelyet életünk folyamán meg kell teljesítenünk. Mindezeknek a tudatában igyekezzünk minél inkább fölismerni magunkban, hogy a Jóisten velünk kapcsolatban milyen tervet gondolt el az életünkben. Miután azt felismerjük, igyekezzünk azt meg is valósítani, igyekezzünk álhatatos és hűséges módon ki is tartani ennek a tervnek a megvalósításában, és különösképpen is így ezeknek a gondolatoknak a jegyében ünnepeljük meg Jézusnak a világra születését, karácsonynak az ünnepét. Amen. Isten fizessen meg! Hiszek egy minket szent lelked által, hogy a Szent Szűz példájára mi is készségesen teljesítsük akaratodat, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Krisztus, a mi Urunk által. Amen.
Az Úr legyen veletek. És a lelkével. Emeljük föl szívünket. Emeljük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked. Mi Urunk szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus a mi Urunk által. Őt előre hirdette a próféták szózata, és kimondhatatlan szeretettel hordozta a szűzanya. Az ő közeletét jelezte keresztelő János, majd bizonyságot tett arról, hogy már hozzánk érkezett. Ő megadja nekünk, hogy születésének ünnepét örvendezve várjuk, és így imádságban virrasztva a dicséretében újonva találjon minket. Ezért mi is, miként az angyalok és főangyalok, a trónok körül álló hatalmas égi szellemek és minden seregek a mennyben, dicsőséget himnuszát zengjük, és velük együtt vég nélkül énekeljük. Viseld szíveden, Urunk, egyházak sorsát az egész világon, tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, János püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságú Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtte, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által.
ő általa, ő vele és ő benne a tiéd mindenható Atya Isten a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Isten úgy szeretett minket, hogy üdvözítő küldött nekünk, aki testvérünké lett. Ezért merünk így imádkozni. Mi Atyánk, aki a mindenben vagy, szenteltessék meg a te nevet, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmatból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondod az apostolaidnak, békességet vagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzek, hanem egyházak hitét, őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség. Thank you.
mindenható Istenünk, magunkhoz vettük örök megváltásunk szálogát. Kérünk, hogy minél inkább közeledik karácsony ünnepe, annál nagyobb odaadással készüljünk Szent Fia csodálatos születésének méltó megünneplésére, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Amen. Most imádkozzunk az eukarisztikus komplexusért. Mennyei Atyán, minden élet forrása, küld el szentelkedet, hogy az önmagát értünk feláldozó, és az oltári szentségben velünk levő Krisztus felismerjük, és egyre jobban szeressük. Váltsuk meg Szent Márton köpenyén mottóval, tartós élelmiszergyűjtés volt Libánián területén, templomainkban, az erre kihelyezett kosarakban. Körülbelül 500 000 forint értékben gyűjtöttek tartós élelmiszert a kedves hívek, ezúton is, a rászorulók nevében is szeretettel köszönjük. December 27-én lesz, áldás hosszú keresztegen. 16:30 hívjuk a forrósgazdákat és a Szent Jánosban bízó, bor szerető híveket. Jó egy hónap múlva, 2018. január 20-án lesz plébániai jótékonysági bálunk. Szeretettel fogadjuk az előzetes jelentkezéseket. Körülbelül 100 fő jelentkezett már eddig a bálba. Kedves hívek figyelmébe ajánljuk plébániai védlevelünket, illetve saját készítésű kalendáriumot és az egyházmegyei kalendáriumot. Szentmiség 2018. évi előjegyzése folyamatban van. Nagyon sok kérést regisztráltunk. Van olyan templom, ahol már nincs szabad hely a jövő évben vasárnapi szentmiségre. És egy koordinálást szeretnék a kedves testvéreknek mondani, hibásan volt feltüntetve a hirdetésben. Ma este 8:30 lesz természetesen a szokott nemes keresztúri szenteste megünnepel karácsony vigília szentmiség. Így arra hívunk és várunk szeretettel mindenki. Akivel esetleg azon a napon vagy a holnapi napon nem találkoznánk, azoknak a plébánia lelkipásztorai, tanácsadó testületi tagjai nevében is áldott karácsony és a Jóisten gondviselésére bízott és az ő általa megáldott új esztendőt kívánok mindnyájunknak. Most fogadjuk a Szent Istenet. Az Úr legyen veletek. És a